Mit ér az élet kaland nélkül, tartja a mondás. De én ezt már is tovább fűzöm, mit ér a kaland és a sok-sok élmény, ha azt nincs kivel megosztani. A közösségi oldalaimon, a Facebookon, a TikTokon, az Instagramon, a YouTube csatornánkon keresztül több százezer ember követi figyelemmel a mindennapjaim és munkásságom. Az itt jelenlévő lelkes követők rendszeresen le is írják véleményüket, megfogalmazzák észrevételeiket, javaslataikat. Nagyon nagy segítség ez számomra, hogy még jobban végezhessem a munkámat. Bár megfelelni mindenkinek nem lehet, de azért törekszem rá. Bármerre járunk a nagyvilágban, mindig találkozunk jó szándékú, segítőkész magyar vagy külföldi horgászokkal. Jó érzés azt tudni, hogy soha nem vagyunk egyedül. Az ő segítségük, a ti segítségetek nélkül, amely lehet akár egy biztató szó vagy egy like, nem lehetne ilyen jól teljesíteni minden körülmények közepette. Tiszta szívből köszönöm ezt nektek, és nézzük végig együtt az elmúlt évem legizgalmasabb horgászatainak pillanatait. Sokat nem vártam az év első túrájával, és a tél kellős közepén, a leghidegebb időszakban látogattam el a Duna folyóra. Év minden hónapjában fogtam már pontyot a Dunán, de januárban eddig nem sikerült. Most azonban apait, anyait beleadtam, hogy elérjem célom, amely végül teljesült. Jaj, teljesen el van gémbeledve az ujjam. Alig bírom kiakasztani. És bekövetkezett az, amelyre oly nagyon vágytam, olyan régóta szerettem volna januárban pontyot fogni, eddig soha nem sikerült, és íme végre teljesült a vágyam. Januárban foghattam pontyot. Istenem, én mindig mindent nagyon intenzíven élek meg, minden pillanatot értékelek, és nagyon-nagyon örülök neki. Ez most egy történelmi pillanat az én életemben, hiszen végre januárban Dunából pontyot foghattam. Háttérben a teli hold, közben nagyon hideg van, de kezemben ez a csodás hal. Nagyon-nagyon örülök neki. A Duna adta, és a Duna most visszakapja ezt a csodálatos szép halat. Hú, de hideg a víz, te jóságos ég! Jaj! Jaj! Jaj, szépségem! A Dunáról a Tiszatóra mentem, ahol a befagyott tó jege ideális volt a légkisüllőzéshez. Ezzel az epizóddal méltó módon tudtam befejezni a 4 évszak horgászbottal a Tiszatavon című filmsorozatom. Óriási munka volt ennek az elkészítése, de minden napját, minden percét élveztem, ahogy bemutathattuk koratavasztól indulva a Tiszató életét. Ezt folytattuk nyáron, majd ősszel, és végül a legzordabb téli napokon. E vadvízi rengetegben rejlő, fantasztikus horgászati lehetőségek tárháza kimeríthetetlen.
húzza. Ez egyértelműen rajta van. Megvan. Istenem. Megvan a gyönyörű szép süllő, megvan a ragadozó hal, amiért jöttünk. A Tiszató adta, és a Tiszató most vissza is kapja. Köszönöm szépen az élmény, gyönyörű szép süllő. Ebből a légből jöttél, ide is kerülsz vissza. Gyönyörűen is úszott. A zord és hideg télből februárban elrepültem a nyárba. Hosszú utazás után Dél-Amerika sűrű dzsungeljében találtam magamat. Azért utaztam Guyanába, mert itt még eredeti életterében megtalálható és becserkészhető a Föld egyik legnagyobb édesvízi ragadozóhala, az arapajma. Rendkívül szerencsés voltam, ugyanis több kapitális egyed kifogása után egy világrekord közeli, minimum 150 kg-os óriással is megküzdhettem. Over there. Wow, that's it. That's it. We can't heist more than this. Egyszerűen óriási. Készen vagyok. Yes. Ez már fog menni. Csak tartsuk meg. Okay. Hold the fish. Annyira is egy ilyen hal, hogy a fejével csap egyet, hogyha az eltalál az én fejemet, azonnal meghalnék. Engedjük vissza. Nézd. This Paima is more than 300 pounds. 300 plus. Az ugye azt jelenti, hogy több mint 300 font. Tehát ilyen 150 kg körül van, ahogy satszoltuk. Óriási. Itt egyetlen egy halat sem mérnek. Nyilván fogtak már annyit, hogy a hossza, kerülete és az egyik paraméter alapján elég nagy pontossága meg tudják satszolni. De igazából annyiszor mondtam már. Oké, most lehet figyelni. Nem a hal mérete, hanem hozzá kötődő élmény, ami számít. Élet az, hogy élmény volt.
márciusban egy olyan kaland várt rám és a csapatomra Indiában, a Himalája lábainál, amelyre amíg élünk, garantáltan emlékezni fogunk. Szerencsére életben maradtunk, így tudok erről most mesélni. A kacskaringós hegyi utakon, amelyeket sehol nem véd korlát, elegendő lett volna csupán egyetlen pillanatra elbambulni a sofőrnek, és már is a szakadékban, illetve a túlvilágon találtuk volna magunkat. Ennek azonban még nem most jött el az ideje, így 100%-ban a horgászatra koncentrálhattunk. De milyen halak élnek a Himalája lábainál örvénylő, gyorsfolyású folyókban? Miért utaztam ide? Két olyan célhalom volt, amelyek csak itt foghatók. Az egyik a rendkívül morbid megjelenésű ördögharcsa volt. De talán föl tudtam most már húzni. De ha le akar, és nem bírom kihúzni, akkor inkább beúszok érte. Annyira kevés a kapás, annyira nehézek a körülmények, hogy minden egyes halnak hihetetlen nagy az értéke. Itt van már a fekete árny, hatalmas szájával. Elfáradt ő is. Szabályosan hozzá tapad a mederfenékhez, úgy próbál erőt nyerni. Persze, azt hittem, hogy elfáradt. Köszi. Na, nem már. Olyan, mint egy megdühödött bika. Az elején is, meg a végén is akkorákat ránt a botba bele, hogyha nincs az ember kellőképpen stabilizálva, akkor be is ránthatja a vízbe. Megvan? Meg bizony. Jó van, várj, jövök. Itt van teljes terjedelmében ez a hihetetlen, különleges és óriás ördögharcsa. Életem egyik legszebb és legmorbidabb hala egyben. A következő hal, amelyre pályáztam, az a himalájai Golden Messire, magyarul aranymárna volt. Ez a ritka és különleges hal a leggyorsabb vizek csúcsragadozója. A szerencse most sem pártolt el mellőlem, és kifoghattam egy igazán hatalmas példányt is. Fékeznem kell, mert még ennek a vastag főzsrónak is vége lesz. Sikerült a partcéli, talán sekélyebb zónába kifordítani. Persze neked megmutatta egy pillanatra magát. Ez hatalmas. Be careful. Oké. Te jóságos Isten, ezt nézzétek, mekkora szája van. A két öklön beleférne simán a szájába. Biztosra veszem, hogy ez az az álomméret, amire a legtöbb himalájai Golden Messire horgász vágyik. Ezt szerintem bőven 20 kg felett van. Óriás a feje, hosszú, hatalmas a teste, baromi erősek, nagyok az uszonyai, nem véletlen küzdött ilyen hihetetlen erővel.
áprilisban Lengyelországba látogattam, ahol viszontelenül partnerünk Maciej Bartkowiak volt a vendéglátóm. Az üzleti dolgok egyeztetése után természetesen a horgászat sem maradt el, és egy híres, pontyos tavon tehettem próbára a magyar metódfédeltechnikát. Ki kellett akasztanom a klipszet, mert letépte volna a horogelőkét. Új. Lengyel horgászkalandjaim az ország második legnagyobb folyóján, az Odera folyón folytatódtak. A folyóvízi horgászat, a vadvízi horgászat, a mindenem, így ki nem hagytam volna ennek a lehetőségét. Szerencsére a vízállás is kedvező volt, így semmi sem gátolt meg abban, hogy megismerkedhessek a nagy folyó szép halaival. Imádom a compót. Gyönyörű őshonos halunk, amelyből sajnos idehaza már nagyon kevés víztületen lehet belőle számottevő mennyiséget fogni. Régi vágyam volt, hogy compó országban, azaz Írországban, azokon az érintetlen vadtavakon, ahol még jelentős populációja felelhető, egyszer horgászhassak rájuk. 2022. májusában jött el az ideje annak, hogy egy ott élő magyar horgászbarátommal, Gercsó Imrével vegyük üldözőbe ezeket a csodaszép halakat. Május végén Romániában a Rödesti tavat látogattam meg. Ide Bolgár Gézának, a romániai Haldorádó csapat vezetőjének a meghívására érkeztem. A közös horgászatunk remek apropó volt arra, hogy bemutassuk azokat a kurrens, metódos csalikat és csalogatanyagokat, amelyeket három ország, Szlovákia, Románia és Magyarország legjobb Haldorádó teszthorgászai fejlesztettek ki. Kezemben a nap legnagyobb amúrja, ez már szerintem közel van a 10 kilóhoz, és ott van Géza kezében. Mennyi kojponty van a tó? 2 darab. A 2 kojpontyból megfogtál most egyet? De szemtelen vagy. Hát, milyen vendéglátó az ilyen?
A legjobb vendéglátó. Gyönyörű halak élnek itt ebbe a Radesti tóba. Nem csodálom, hogy sokan szeretnének itt horgászni. Jó szív ajánlom mindenkinek. Fejembe vettem, hogy megpróbálom az amerikai vadvizek nagyvadjait horogra keríteni. Elsőként Texasba utaztam. Itt a Trinity folyóban él a világjáró horgászok egyik legvágyottabb hala, az aligátorgar. Az aligátorgar, amely egy megaméretű csukára hasonlít leginkább, olyan édesvízi szörny, amely mindent és mindenkit túlélt, és több mint 100 millió éve változatlan formában éli életét. Ha uszonyai helyébe lábakat tennénk, senki sem kételkedne, hogy ez egy vérszomjas aligátor, de halként is hasonlóan kegyetlen ragadozó. Ami az útjába kerül, annak nem kegyelmez. De ez nem lett rossz hal. It's a big fish. Big fish. Hatalmas ugorékokat nyomott ki magából. Gyönyörű. Ez nagy hal. Azt a mindenségét. Awesome. Good job, sir. Great job. Fú, te jóságos ég. Now we can go to the shore and take photos. Itt van életem egyik legnagyobb és legvadabb édesvízi szörnye. Nagyon különleges, nagyon szép, és egyben nagyon veszélyes hal. És hihetetlen büszke és boldog vagyok rá, hogy ezt közös munkával, Gábor, sikerült újfent megfognunk. Engedjük útjára mielőbb. Az érzés leírhatatlan. De a legjobb érzés az, amikor itt kiúszik a kezed közül. Utam Floridába vezetett, ahol a mexikói öbölben a megaméretű balinokat, pontosabban tarponokat vettem célba a hánykolódó tengeren. Itt van a hal! Ezt kőkeményen elkapta. Majd kitépte a botot újfent a kezemből. Oh. Azt gondolom, hogy ezek azok a pillanatok, amiért érdemes élni, amiért érdemes horgászni. Csodaszép. Felkel a nap, közben itt van a horog végén egy hatalmas tarpon.
E horgásztúra végére maradt az igazán nagy durranás, egy óriási szörnyhal, a Góliát gróper. A vele való küzdelem életem legkeményebb fárasztása volt, amit eddig a horgász pályafutásom során megélhettem. Többször úgy éreztem, hogy a vízbe repülök, de szerencsére Gábor barátom elkapta a derekam és visszarántott az ülésbe. Fish. Fish, fish, fish. Sikerült eltépni. Emelt. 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 Megtöklök. Oké. Istenem. Nem fogod, derekem, majd belestem volna, tuti úristen. Hát alig levegőben voltál. Tudom. Hát ez valami... Ez az erő... Ezt nem tudom leírni szavakkal. Nem tudom, amit ezt képvisel. Egyszer elképesztő. Kapitány szerint a 250 font körül van, az azt jelenti, hogy bőven 100 kg feletti súlyú. Ez az óriás gróper. Szépen fejlődik a Dunafolyó Amur állománya, amely lehetővé teszi, hogy a nyári időszakban céltudatosan rájuk horgászhassunk. Fias Dénes barátommal sikerült egy olyan látványos és informatív filmet csinálni, amely a lehető legrészletesebben bemutatja, hogyan kell ezekre a vad és erős halakra horgászni a Dunán. Mik eredményes megfogásának fortéjai. Biztosra veszem, hogy még a profiknak is tartogat meglepetéseket ez a film. Izgalmas fárasztások és csodaszép felvételek teszik teljessé a vadvízi kalandok e részét. Figyelj, ez már főket, ez már reggelizett. Direkt csinálod. Ha nyár, akkor Balaton. Ha Balaton, akkor nyaralás. De a nyaralás mellett is érdemes horgászattal néhány oroszlát eltölteni. Sőt, a nappali órákban, a legmelegebb időszakban is tudunk szép pontyokat fogni, mert megvan ennek a bevált módszere. Nagy Gáborral közösen csónakkal eredtünk a balatoni pontyok nyomába. Az érdekes és informatív filmből nem csak a halfogás trükkjeit lesheti el a néző, de bepillantást kaphat a vízkezelő a balatoni halgazdálkodási non-profit ZRT munkájába és jövőbeni terveibe is. Az igazán nagy kaland, amely a nyár végén várt ránk, még hátra volt. Több év szervező munka után sikerült eljutni Oroszország egyik legtávolabbi pontjára, Szibéria, azon belül Jakut föld
emberi civilizációtól távoli, nagyon zord, de mégis csodás területeire utaztunk. A természet szépsége, vadsága, érintetlensége sokkolt minket, amelyet tovább fokozott a kiszolgáltatottság érzése. Itt a legkisebb baleset is végzetes lehetett volna, hiszen akár egy-két nap is eltelhetett volna, mire orvoshoz kerülhetünk, akkor meg már lehet, hogy késő. Szerencsére komoly gond nem volt, ami meg volt, azt orvosoltuk, így ezt is túléltük, és egy olyan expedíciót tudtunk bemutatni, amely sokkal több, mint egyszerű horgásztúra. Jó, így megvan. Íme az eddigi legnagyobb tájmen, amit sikerült a túra során megfogni. Hihetetlenül boldog vagyok, hogy sikerült végre egy ilyen nagy ragadozót is megfogni. Ősszel olyan európai országokat látogattam meg, ahol nagyon magas szintű a pontyhorgászat. Így első kézből a helyi horgászoktól kaptam meg azokat az infókat, amelyekre vágytam, amelyek segítenek abban, hogy én is folyamatosan fejlődhessek. Elsőként Csehországba látogattam el. Mit ér a metódféder módszer egy olyan tavon, ahol kivétel nélkül mindenki nagy távolságra, minimum 150-200 méterre etett és horgászik? Lehet egyáltalán a nagypontyhorgászok árnyékában 95-110 méterre is halat fogni? Ha igen, milyen stratégiával, milyen felszereléssel, milyen csalogatóanyagokkal? A Csehországban forgatott filmemből ez is kiderül. Európai pontyos körutam során októberben Bulgáriába látogattam el, hogy tanulmányozzam a horgászkultúrájukat, és találkozhassak forgalmazónkkal, Szunaj Szabljevvel is. Természetesen a horgászat sem maradt el, amely során több olyan meglepetésben volt részem, amelyre egyáltalán nem számítottam. A kapitális pontyok között több termetes harcsát is sikerült metódféder technikával megfognom. Most már az enyém leszel, ha beleférsz a merítőbe. Sok kedves barátom, ismerősöm él Ausztriában is. Régóta terveztük már a közös horgászatot, amelyre végre 2022. október közepén tudtunk sort keríteni. Bécs nagyon szép város, de nem azért utaztam ide, hogy megismerkedjek a nevezetességeivel. Régóta szerettem volna már a fővárost átszelő Duna ezen szakaszán is horgászni, próbálkozni. Most ez is összejött.
50 cm pont ennek a leánykoncérnak faroktóig mért hosszúsága. Farokúszónnyal együtt majdnem 60 cm. Ez olyan 2,5-3 kg körül lehet. Gyönyörű, szép, védett hal, itt Ausztriában is. Október végén Bosznia-Hercegovinába látogattam el, Amir Taletovics horgászbarátom meghívásnak eleget téve, aki ebben a csodás kis országban él, és immár 7. éve a Haldorádó teszthorgásza. A híres Zabar tavon töltöttünk el 3 felejthetetlen napot, amely főként nagy pontjairól híres, és Európa minden részéről érkeznek ide fanatikus pontyhorgászok. Ez a horgászat nem fédeltechnikáról szólt, amely használata egyébként sem engedélyezett a tavon. Bólis módszerrel horgáztunk, és lépésről lépésre haladva próbáltuk megfejteni a tó finnyásan kapó nagyhalainak ízlését, és kialakítani azt a stratégiát, amellyel végül horogra tudtuk őket csábítani. Európai körutam Horvátországban folytattam. 7 éve dolgozom együtt Daniel Stojanovicsal, aki a Haldorádó és a Biodume Teamfeeder termékek horvátországi viszontleadó partnere, és 5 éve már a teszthorgász csapatunk tagja. Közösen horgáztunk a Jezero Pjeszkara nevű egyesületi tavon, amely egy igazi gyöngyszem. Sok nagytestű ponty és kapitális amur lakhelye. A tó lakói azonban nagyon tapasztalt, sokat megélt harcosok, akiket csak a legfinomabb, legcsábító feladatokkal és tökéletes végszelékkel lehet horogra csalni. ...2022. december 1-én ünnepelte cégünk, a Haldorádó Team Kft. A 25. születésnapját. Vállalkozásunk fejlődése töretlen, és nagyon büszkék vagyunk arra, hogy az elmúlt negyed évszázadban a horgászszakma meghatározó szereplői lettünk. Az évforduló alkalmából készítettünk egy kis filmet, amely részletesen bemutatja cégünk és életünk legfontosabb eseményeit. Decemberben került megrendezésre a második freestyle metódféder horgászvilágbajnokság.
amely helyszíne ezúttal a Föld másik felén, a Dél-Afrikai Köztársaságban volt. Ezúttal is a csapat szakvezetésével, irányításával lettem megbízva, mint másodkapitány. A csapat nagyszerűen alkalmazkodott a szokatlan körülményekhez, és parádés horgászattal megvédte a tavalyi világbajnoki címét, és újra a dobogó legfelső fokára állhatott fel. A habatortán, hogy Bakó Péter egyéni világbajnok, míg Szabó Bence egyéni második lett, hasonlóképpen, mint az elmúlt évben. Rendkívül büszke vagyok a csapatunk által elért eredményre, hiszen ezzel újfent bebizonyítottuk, hogy mi magyarok vagyunk a legeredményesebb metódféder horgászok a világon. Decemberben méltó módon fejeztem be a 2022-es horgásszezont. Ugyanis ugyanott fejeztem be zord téli időjárási körülmények közepette a horgászatot, mint ahol 2022. januárjában kezdtem. Csappikaresszal, edzett segítőmmel egy hétre kiköltöztünk a Dunapartra. A célom vad dunai pontyok megfogása volt. Nem volt egy diadalmenet a decemberi Dunatúrán. Nem fogtam sokat, és igazán nagy halakat sem, de soha nem adom fel, és lám, az utolsó pillanatban is történhet csoda. És történt. Ugyanis megfogtam életem eddigi legnagyobb kecsegéjét. Egy ilyen halra várva egy hónapot is kint lennék, de nekem elég volt ehhez csak egy hét. Az elszántság, a kitartó munka és a türelem újfent meghozta gyümölcsét. A decemberi Duna ajándéka, életem legnagyobb kecsegélye, amit a kezemben tartok. A súlya meghaladja az 5 kilót. Hát úgy gondolom, hogy nem is búcsúzhattam volna ettől szebb hallal 2022-től. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, köszönöm szépen, hogy újfent együtt néztük és izgultuk végig ezeket a felejthetetlen pillanatokat. Mit is kívánhatnék az új évre? Nem kívánok nagy dolgot, csak annyit, hogy minimum egy nappal többet horgásztatok, mint azt tettétek az előző évben. No jó, van még egy jó kívánságom. Döntsétek meg egyéni ponty rekordotokat 2023-ban. Ha egyetértesz ezzel, ha te is vágysz erre, nyomj egy lájkot. Megvan.